Na, szóval ez itt ugyanúgy egy ilyen kupi. Tehát ezt inkább hagyjuk. Szevasztok, Pistők, és ez itt a házam, gyertek be, nem, amúgy ezt akartam. Amúgy azt kell, pedig ez az amúgy. Nem. Ez a jó. Mutassatok meg, a raktárnak ez a része. Hát ez így tech kameráknak a dobozai amúgy nagy rész. Meg aksik, Meg a kábelek. rohadt sok aksi, kábelek, de semmi rendszer nincs, tehát nehogy valaki megijedjen. Minden. Meg ilyen kínai videóknak a maradványai. Múltbéli maradványa, igen. Már vannak ilyen China cuccok. Viszont ez a szoba, ez megváltozott. Ugyanis, mondta Pisti, hogy a raktárat átalakítottuk, és amikor a raktárat átalakítottuk, akkor ezt a szobát le kellett nullázzuk, tehát teljesen ki kellett ürítsük. Igen, ha emlékeztek rá, volt néhány sztori, meg fénykép arról, hogy itt gyakorlatilag itt le lett fóliázva, Igen. meg ugye itt a happy hour setup felé le lett fóliázva, és akkor itt ezt totál kiürítettük ezt a szobát, levered a legót, megőrülök, és itt, ezen az ablakon volt kivezetve, tudjátok, egy olyan szemétcsúszda, Azaz, és így és dobálták akkor egy ki a- konténerbe itt ment a ganyé, és amikor ugye le lett nullázva a szoba, akkor máshogy rendeztük vissza, tehát itt látjátok, hogy a szekrények máshogyan vannak, itt ilyen Y alakban vannak elhelyezve, ide egy új felállásba lettek téve a legók, ugye itt ezt a szekrényt most máshogyan használjuk, ami itt van, ide kerültek a játékgépek, Az árkédek. az árkédek, amelyek egyelőre az áramellátását megoldottuk át, de így most a szőnyegeken keresztül így Nagyon elment jól egy néz ki. elosztó. De itt vannak az árkádok egyébként. Itt van az a setup, ahol szoktuk csinálni nektek az ilyen meme review, meg nem is review, csak reaction Az reaction. videókat, meg a Meg az ilyen végigjátszásokat, Until amiket Dawn például csinálunk. itt csináltuk most hasonlók, ide került ugye egy másik maradványgép Janitól. Igen. Igen, a setupokkal most bajba leszek, de a mivel nyomjuk, ott meg tudjátok nézni, és ott látjátok, hogy mi a Ott helyzet. ott van. Itt látjátok, hogy azóta is itt van a PlayStation. Mióta az Until Dawn-nal játszottunk. Igen, ennek ők azok a Valószínűleg az lényegi. Until Dawn menüjében van amúgy. Egyébként igen, ez azért van így, mert azóta nem tudtuk mire használni, Hát ez de ez van. A listánk az továbbra is itt van fent a szekrényen. van. Ennek nem tudom, hogy lesz-e jövőre valami... TikTok-os. Ezen módosítanunk kell. Nem is az, hogy módosítanunk beszéltünk. kell, hanem így eleve... Ma mindegy, majd megbeszéljük, lehet ezt a fémszekrényt ki kéne vágni a faszba, de ezt nem tudom. Nagyon sok mindent felhalmoztunk itt, több mindenkinek, nem amúgy emberek jó voltából, ilyen makett szinten, ezek ilyen nagyon-nagyon régi makettek egyébként, iszonyatosan régi Gundamek és mindenféle hadászati, meg mindenféle cokmok, Nagyon és nekem ehhez még mindig van kedvem ezeket a kreatív streameket csinálni, itt van nagyon... Össze kell rakni őket. Ez a sarok pedig, hát fogalmazzuk úgy, hogy Balázsról kiderült, hogy egy nagyon gazdag családban nőtt fel. És behozta az összes action menét. Hát most erre nem tudok mit mondani. De nézzétek meg! Tehát, hogy az ember örült, hogy volt egy neki, de neki nem egy volt,